Sziasztok! Én vagyok Maja, aki egy Golden Retriever kutya. És igazán szeretek rákcsalálni. Maja, ráksz, szvita. Szóval kezdjük az életembe. Elsők én egy... Szóval én egy tenyészetről. Szóval én tenyésztő. Nagyon születtem. És hát én egy kislány vagyok. Ákos. Szóval én egy tenyésztőtől származom. És hát azt se tudtam, hogy hol vagyok. Csak a tesóimnál voltam, és én voltam elméletileg a legszebb lány kutya közülük. Igazán szeretek rákcsálózni, meg hát unatkozni is. Kiskoromban nem szerettem a bezártságot, és még mindig kicsi vagyok. Nyugodjál le! Maja! De én nagyon akarok mutatkozni. Leszállok a forgatásról. Ne rágd szét a lábamat, jó? Ez fájt! Ez mi? Csak ide. Kell nekem az. De én már Maja, de más cuccot vittél el. Tudom, de ez jobban tetszik. Aki tudja, szeretek rágni. De kutya is, meg ugatni is. Erre most például nem mutatok, mert mondjuk én családszerető vagyok, ezért nem mindig pont az az életkedvem, hogy ugassak. Kezdjük azzal, vagy már elkezdtük, szóval folytassuk. Ákos, nehogy bedobd a... Azon gondolkozom, hogy hogyan tudnám elkapni azt a frisbee-t, hogyha nekem nincsen kezeim, amivel elkaphatnám. Sajnos... most sikerülni fog. Ez az! Elkaptam! Megvan! Hát, nem sikerült jól. Nem minden, most szétrágjuk. Sajnos ez a nagy, hatalmas dolog miatt, amit most már elkezdtek leengedni, miatt nem lehettem ki sokat, mert attól féltek, hogy elrágják. Pedig olyan jól nézett ki, úgy el akartam rágni. Hogy tudjátok, a tenyészetről buta voltam, hogy szattam a kutya meg a macska. De most miért verekszünk? Add ide a papucsodat, megértetted? Add ide a papucsodat. Jó, adok egyet. Nesze. Vegyed, de a videó végén kérem vissza. Köszi! Szóval igen, papucsokat szeretek lopkodni. Mikor még medencéztek, akkoriban még... Ákos, hagyd abba! Mama, nem veszed el tőle? Szóval, hogy... Azt mondanám, hogy ruhákat is elloptam. Szóval a gazdáim nem tudtak visszavenni ruháit. És sokszor erőszakot kellett belevigyek. Add ide a papucsomat! Maja, ez az enyémé! Nem! De jó! Menj a papucsomért! Azért szívesen megyek. És el is kapom. De nem neked adom. Nagyon szeretek játszani, vendégeket jól fogadok, de tegnap egy kicsit elfáradtam.
és el is aludtam. Na azért már nem vagyok kis pajtás. Persze a frisbee-t is jól el tudja dobni. Általában. Persze nekem mindig is az volt a lényeg, hogy valamit el tudjak rágni, de hát addig az nem sikerült. Egyszer olyan koszos voltam, mint egy ördög, és egy ideig nagyon sokat ettem. Persze egyébként még nem sikerült, hogy visszajöjjön a étel, vagyis a kajám. Ugye még pici babák tűnök így? Pedig nem is vagyok. Na jó, most már vagyok kis baba. Már mostra akkora vagyok, mint egy normális keverék felnőtt kutya. Akkor vagyok, mint egy felnőtt keverék. Sajnos egy nagy testű kutya vagyok, mert ez nem pont az én bajom. Ezért mondva, igazán nagy kutya leszek. Ha ki gondolta. Nem tettek arról, hogy skótkutya vagyok. Én most 3 hónapos vagyok, emberi életkorban 2 éves. Mondhatjuk kis baba. Engemet Majának hívnak. Ez volt az én életem első része. Remélem tetszett nektek ez a videó. Ha igen, iratkozzatok föl és lájkoljátok a videót. Legközelebb jelentkezem. Sziasztok! Na. Vége van már? Hagyd már abba! Én nem szarfaltam ma. Idegesít! Hagyd már abba! Na, mindegy, abba hagytam már. Még itt vagytok? Ja, jó. Na, sziasztok! Na, vége?